Mégis didegünk ki szárgaink ótól fehérek. Szomorú az élet az árva fenyőknek, egyik évszak sem jó. Nyáron nap, télen hó. Nyáron a szogyantánk, ősszel a széltépász, télen fagylik ki. Mert tavasz, jégesővel. Amikor meg lenne néhány nyugodt napunk, enyhe nap hűszellő, akkor sem vigadunk. Nem is, mert ilyenkor jönnek a favágók, füstszavuk messziről hallatszik a határból. És aztán a fejszék a lábunk közé érnek, lecsegnek, csikorognak, törzsünkön az élet. Jaj, de szomorú is ám a fenyő élet. Hát ez meg kicsoda? Lám miféle szerző? Vigyázzunk, ez egy favágó álruhában. Nem, szomorú fenyőfák, Samu, Berci, Marci. Nem favágó vagyok, jó hírt jöttem hozni. Hallottam az imént síros kesergéstet, így elhatároztam, vigasztozok meg. Nekünk vigasztozni igen reménytelen. Esetleg, ha már is túlutnánk a télen? Azért meghallgatunk, szólj hozzánk idegen. Isten angyalai közül vagyok egyik. Kis Jézus ma éjjel közöttünk megszületik. Örül ám a világ, kicsi és nagy máma, sok szegény gyereknek vitt karácsonyfája. Hát mi hol segítsünk itt az erdő mélyén? Húfatta álmokkal szent karácsony éjjén? Vitámak lennétek, bizony elvinnélek, én magam hozzájuk, teljes hűen vágyjuk. Kis Jézusnak lennénk örömhírmondói, jó meleg szobában ajándékozói. Örömtüzet gyújtanom kisgyermek szívekben, de hogy is tehetnénk, hiszen díszünk nincsen. Azt bízzátok érem, hisz varázscsillagom itt van a kezembe, s díszít, ha akarom. Jöttök-e hát velem, szegény családokhoz, szép karácsonyfának szeretett lánkhoz? Megyünk, megyünk, megyünk. De gyönyörű lettem, csupa dísz az ágon. Mosolyog az őrszémi búsul csak rajta. Ilyen szépnek magam még nem is álmodtam. Most lettünk igazán mi csak örökzöldek, mert az örök királyt ünnepelhetjük meg. Jézus örömhírét visszük szegényeknek, örök élmény nyújtva sok kicsi gyermeknek. Ég a gyertya ég, el nem